should know. I have never really liked you at all. I cannot hide it anymore. Na, akkor beöltöztünk, úgyhogy mehetünk kabátot venni, illetve utána megyünk be a céghez. Hát most mondanád, hogy elég suttyósan vagyok öltözködve. Nézd, ez nem az a környék, ahol divatolni kell. Itt így nézünk ki, mert fázunk. Kaptam olyan kérdést a Facebookon, hogy van-e valami trükk, hogy hogyan indulnak be itt reggel az autók, van-e előmelegítés? Igen. Ezt akkor, Laci, átadom neked, hogy mutasd be nekünk. Légy kedves, tehát itt van a gépkocsid. Hát nagyon fontos ebben a hidegben, nagyon sokszor van mínusz 20-30 fokos hidegek vannak, és szerencsére a szálláson és a munkahelyen is ingyenesen a lehetőségünkre biztosítanak elektromos csatlakozást, amit azt jelenti, hogy ha nincs gyárilag beszerelve, nagyon sok autóban gyárilag be van szerelve a 220-as melegítő, ez azt jelenti, hogy a fagydugó helyére egy fűtőszál van berakva, ami melegen tartja a blokkot, nem üzemmelegre, hanem csak egy 20-30 fokosra, 40 fokosra hőmérséklettől függően, és a 220 volt be van vezetve a fülkébe is, és egy kis melegítő tulajdonképpen pont annyira melegen tartja a fülkét, hogy a hó és a jég az ablakra szinte nem fagy rá. A sötétség miatt ugye télen elég nem kell fel a nap, elég hosszú ideig, van, ahol egy-két hónapig szinte nem kell fel a nap, és óriási szükség van jól látni. Sajnos nagyon nagy a vadállomány, a rénszarvasoknak a színe elveszik a környezetbe, és mint tapasztaltad, hogy ott áll az úton, és nagyon nehéz észrevenni, nagyon kell figyelni, és ehhez nagyon jó megvilágításra van szüksége, és majdnem minden autón javarészt, a régieken ugye a nagy lámpa van, az újakon már a LED sort használják, az jobb, de nagyon nagy szükség van rá. A másik autón, ezen a Golfon nem tudom, hogy van-e, de ezen is van. Ezt megmutatom nektek. Itt a szegecses gumi, és hát egy ilyen millimétert állnak ki a téli gumiból ezek a szegecsek. Na most megint csak akkor téged kérdeznélek, mekkora a különbség a téli gumi és a szegecses téli gumi között? Mondjuk, hogyha féktávot nézzük. A gumi összetételében tulajdonképpen ugyanaz, nagy különbség nincsen. Igazándiból a jeges útra óriási előnnyel vannak, a hóban nagy különbség nincsen. Ezzel akár a felére is lecsökkenhet a féktáv. Ez a sapka, ami rajtam van, hát ezt amikor megláttam, ezt meg kellett venni. A szomszédnője mindig zöldabb, ugye abba volt. Halljátok? Ebből nem fázik a fejem. Lehet, hogy hülyén néz ki valaki szerint, hogy vicces, de egy biztos, meleg a fejemnek. Itt egy buszmegállóba, és van itt egy kis érdekesség, ugyanis nézzétek, csak ott van kint egy lámpa, hóba, és van itt egy gomb. Így van. A gombbal jelezned kell a buszvezetőnek, hogy te itt vagy és várod a buszt, és akkor ezt egy lámpával jelzed neki, és akkor ő meg fog állni, és akkor felvesz téged a buszon. Különben nem áll meg a busz, mert fölösleges bekanyarodni. Nyitva. Ojjjjjj. És meleg van. Az a durva, hallod? Bejössz ide, a semmi közepén itt vagy, és meleg van. Na ez a nem sem, és még tisztaság is. Igen, meleg van, na, ablak van, ez a nem semmi. Látod a buszt, itt kényelmesen meg tudod várni. Hát... Mercedes and Mari. Igen. Mari was here. Mit kiírjuk. Okay. Szépen kinézel, látod,
Nem fagysz meg. Hát igen, ez egy más világ itt. Más világ, teljesen más világ. Tudod tölteni ingyenes az áramot, a telefonodat, a bármit. Meleg van, és itt megvárod a buszodat. Vásárolni ide Pajalába, és akkor csak hogy a suttyós kinézet egy kicsit másabb legyen. Ugye vettem egy ilyen kabátot, amúgy nem is volt annyira drága, 36 000 forintot fizettem érte. Az a helyzet, tudjátok, hogy nekem nincsen otthon ilyen kemény téli kabátom. Laci mondta, ugye, hogy neki van egy nagyobb, úgyhogy én nem is nagyon hoztam fel. A lényeg, hogy hagyjunk azért a kinézetre, úgyhogy ellenőrizzük a gumikat, és akkor utána megyünk viszont tovább. Na, beültünk ide kávézni, az egyik ilyen étterembe. Árakról mennyi volt a kávé? 40? 2 kávé volt, 40 korona. 40 korona volt, tehát 1000-2300 forint, illetve megkérdeztük a szállás 2 főre, reggelivel durván 1000-es 900 valamennyi korona volt, tehát azért 36 000 forint. Igen. Tehát relatíve nem egy nagyon drága. Bár azt nem kérdeztük meg, hogy egy főre mennyi lenne. Úgyhogy iszunk egy kávét, és akkor utána a mai program most. Kicsit belelássatok egyébként magába ugye itt a kamerázásba is, tehát ugye nem titok, tehát előre felveszünk felvételeket, drónfelvételeket, még munka közben azért nem lehet megállni. És mivel mennek ezek a kamionok, hogy mennek 5 percenként, 10 percenként megy szinte ugyanaz a Volvo, fog menni, 750-es Volvók vannak, és ugye csinálunk egy-két drónfelvételt, egy-két úti felvételt, és utána viszont nekünk 14:30-kor menni kell dolgozni. Azt nem tudjuk még, hogy megyünk be bányába vagy nem, de a borítás azt szinte biztos, hogy látunk. De ez egy ilyen munka, ugye? Tehát nem lehet minden munka a tolatásról szól, a kihívásokról. Itt a kihívás maga az adottságok, a tél, a jég, a hideg, ami egyébként hozzátenném, hogy engem jobban megvisel, mint Laci, tehát én kiszállok ide egy 10 perc, aztán remeg a kezem, hogy kapom is az illet, hogy feljött a déli gyerek, de hát ez van. Úgyhogy nézzétek, tudod, amikor arról beszélsz, hogy kamionsofőr, akkor ugye azt látod, hogy beülök a Waberers vagy a Horváth Rudi, vagy most mondhatnám bármelyik céget, és elindulsz európázni, most akár hetelsz, vagy 3-4 hétre mész ki. Lássátok, hogy van ilyen is, ahol lényegében reggel elmész, vagy délután elmész, ugye 2 műszakban dolgoznak, és ugye minden este megy haza. Nézd, itt annyi a helyzet, hogy ez nem az a hely, ahol hazautazogatsz 3 hetente, 3 hét, egy hét, itt ilyen nincs. Itt vagy itt élsz kint, vagy nem, tehát ezt el kell dönteni. De egyébként ide bekerülni a előjáróban annyit, hogy ha van mondjuk egy telefonszáma, Dinnyi és Laci telefonszáma, és van svéd tapasztalatot is, igaz, meg svéd nyelvtudás, meg angol nyelvtudás. Svéd nyelvtudás. Tehát akkor ide, tehát hiába látnátok meg a cégnél, ide hiába telefonálni, itt senki nem fog vele foglalkozni, mert ugye kérnek egy életet, amit le is infóznak, teszem hozzá, elég beköhögni. Svéd referencia és kell, a kommunikáció rádión történik, tehát nincs idő fordítgatni, segítséget kérni, azonnal kell reagálni a közúton történt eseményekre, bármi probléma van, baleset, elmondani, jelenteni, súlyos következményei vannak, megállítják a forgalmat, tehát nem torlódhatnak fel az autók egymással. Igen, ahogy mondtad, 10 percenként mennek. Tehát lényegében itt, hogyha egyik autó megállt, akkor hogyha felgyúlnének a többiek, itt abból katasztrófa lenne. Tehát ott helyben, amikor bejelzed, hogy mondjuk problémád van, és le van zárva az út, ott abban a pillanatban az autóforgalmat ott, ahol van a következő parkolóban, megállítják. Tehát úgy kell szerkezni, mint egy szalag lényegében menne. Egy szalag, és ha az egyik megállt, meg kell állni az összes többinek is. Így van, pontosan. És akkor viszont megáll a rakodástól kezdve, mindenki megállt. Mindenki megáll, de amikor indul, egyszerre indul mindenki, ugyanabból a pozícióból indul mindenki. De ha kiesik egy autó, defektet kap, műszaki problémája van, attól a többiek azok ugyanúgy mehetnek, ha nincs blokkolva az út. A kommunikáció rádión történik. És a rádión meg kell tudni érteni, hogy... Meg a telefonodat, azt le kell adni. Így van. Tehát a telefont le kell adni, hogy ne nyomkod, mert ebből ugye volt a kollégáknál balesetek. Hát ugye este benne vagy a sötétben, unatkozol, esetleg nézel egy YouTube-ot, és hát itt pikpak meg van a baj, és árokba mész. És nem csak itt probléma, tehát ez mindenhol probléma. Tehát beszéltünk egy kicsit Norvégiáról is. Rendőrök elbújva figyelik, hogy van-e kezedbe telefon, nem kell fénykép. Ha látják, jelentik, akkor az már ugyanolyan döntő, elfogadják, hogy tőled a jogosítványt elvehetik, bevonhatják.
teljesen véletlenül már megszokásból 22-es pótkocsinál látunk meg, és akkor nézzük át, hogy ugye ez az, amit húzgátok. Így van. Ez ami 45 tonnát, akkor lényegében erre teszel, meg 45 tonnát a gépes, hogy így jön össze, és összben van 90 tonna Így guruló. van, így van, így van. Akkor így mennyi van, arakot súlyunk lényegében? 62 tonna a raksúlyunk, 28 tonna az üres, 62 a rakomány. Szeges gumi van rajta. És téli? Téli gumi. Egyértelmű téli. Egyértelmű téli gumi. Innen előre meg tudod mutatni, hogy, igen, hogy tele van szegekkel. Nagyon sokat segít a szegecses gumi a jégen való közlekedésben, mint ahogy azt az első részben is láthattátok. A szerelvény 25 méteres hossza mellé 90 tonna ösztömeg társul, ami egyedülálló Svédországban. Legalábbis az ösztömeget illetően. Elindulunk dolgozóba, tehát Laci ennél a cégnél dolgozik most már egy jó ideje, viszont elment egy időre buszozni. Ez az első napja egyébként, hogy újra ennél a cégnél van, persze mivel nagyon jól dolgozott, azonnal vissza is vették. Viszont mielőtt elmennénk, itt mutatom nektek, nézzétek csak, azért ez mekkora. Nem gyenge. Jó, na most a következő a szituáció, ugye a cég az itt van, lényegében 100 méter. Kocsival megyünk egyébként? Kocsival elmegyünk, tehát elmegyünk most a munka következő, elmegyünk egy kanyarra, ami 3 óra, nem tudjuk, hogy bányába megyünk, vagy leborítani, ez majd kiderül. 3 óra múlva visszajövünk, leparkolunk, és még a 45-ös sem veszik ki a kamionban. Van ilyen kamionozás is, ugye? Lacinak minden elindulás előtt ellenőriznie kell a gumiabroncsokat, a lámpákat, csatlakozókat meg kell tisztítania, sőt a szerelvényre tapadt havat is le kell takarítani. Ezután szigorú menetrend szerint kell indulni. Mi jelen esetben lerakodni megyünk. Ismerkedjünk meg viszont veled, te egy igazi kamionos családból származol, és édesapád 60-as években kezdte magát a kamionozást, vagy akkoriban teherautózásnak hívták. Igen, valóban a születésemkor 1961-ben kezdte édesapám a teherautós pályafutását, 14-es akövbe, és a 60-as években, 66-ban, jól emlékszem, alapult a Hungarokamion, a 14-es akőből, és elsőként kezdték meg a nemzetközi fuvarozást, és az édesapám a alapításkor már ott volt, és utána a nyugdíjazásig Hungarokamionnál. Hát akkor egy cégnél dolgozott, és az így mikor? Van, hát ez, az édesapám révén sokat tanultam tőle, rengeteget. Az ő tapasztalatát átadta nekem, én ezt használtam. Most is használom tulajdonképpen. Igaz, hogy az élet megváltozott, az autók modernebbek lettek, folyamatosan fejleszteni kell az embernek önmagát. És 84-ben a Hungarokamionnál jelentkeztem. Édesapám nem szerette volna, de ennek ellenére jelentkeztem, és felvettek egy éves belföldi gyakorlat után lehetőséget kaptam, hogy osztályra kerüljek, és kikerültem. Nagyon nehéz időszak volt, nagyon kezdetleges technikákkal kezdtem én, a rábával, füttyös rábával. Nem volt egyszerű, sem mobiltelefon, sem telefon,
csak telexen lehetett értekezni az otthoniakkal, és nekiindulni a vadvilágnak. Sokan lenézik egyébként, már bocs, hogy szabadba vágok, sokan lenézik a régi öregek, nem azt mondom, hogy mindenki, de úgy sokan, hogy bezzeg, mert a mi időnkben milyen volt, és akkor a mai fiataloknak meg milyen technikák vannak, de én úgy gondolom, minden kornak megvan a maga nehézsége. Te, aki éltél abban is, és ebben is. Na most még a nehezebb, szerintem akkor is más világ volt, nem? Tehát jobban kellett műszakilag szerintem toppon lenni, ugye az akkori teherautókhoz valamelyest érteni, kicsit jobban magadra voltál utalva, bár akkor meg a kollégák jobban összetartottak, nekem valahogy ez a világ jelenik meg. Igen, tehát alapkövetelmény volt tulajdonképpen, hogy autószerelő végzettség előtt számított. Tehát én a Hungarokamionnak a támogatott iskolájában, Ihez Dánielben végeztem, érettségiztem, és autószerelő tulajdonképpen a kamionnál a kamiont szereltük, és ott már az alapfogásokat megtanultuk. És óriási szükség volt arra, hogy saját szerszámkészlet, hogy meg tudja az ember oldani az apró problémákat, amikor még nem volt ez az óriási hajtás, és igenis a határokon, a sorbanállás alatt az idősebb kollégáktól a tapasztalatokat átvegyük, átbeszéljük, segítettük egymást, de hát ez egy teljesen más világról beszélünk. Akkor is meg volt amúgy ez a mesemondó kör, mint ami ma van, vagy? Hát a mesemondókból, igen. Minden korszakban nagyon sok mesemondó van, úgyhogy az Andersennek a leszármazottai igen óriási meséket tudtak előadni a sosem megért történetekből, de természetesen voltak nagyon-nagyon sok nehézségek annak idején, amiket meg kellett oldani. Ráadásul akik keletre jártak, még nehezebb helyzetben voltak. És jártál keletre egyébként? Nem voltál egy ilyen teheráni, iráni sofőr, mert ugye nem tudom, hogy te inkább nyugat párti voltál, igaz, vagy nyugatra jártál, főleg Svédországban, ha jól tudom. Igen, tehát valamiért nagyon vonzott ez az északi vidék, és valamiért a havat, a jeget, nem tudom miért szeretem, a kérésemre Skandináviát jártam, tulajdonképpen Svédországot, sok kapcsolatra tettem szert, ismerősre tettem szert, megkedveltem, és nagyon megszerettem ezt a skandináv pályát. Na most mielőtt tovább folytatnánk ezt a svéd vonalat, igazából svéd vonallal folytatjuk, te kétszer idézőjelben meghaltál. 93. január 14-ének éjszakája óta az észak-németországi régiónak is van saját hajóroncsa, de sajnos tragikus események következtében tett rá szert. Aznap a Balti-tengeren a vihar a szokásosnál is erősebb volt, dühöngő orkán kereste vadul potenciális zsákmányait, a hajókat. Sajnos talált is egyet, a lengyel komphajót. A tragédiának 55 áldozata volt, köztük 2 magyar gépkocsivezetőt, Smual Istvánt és Balázs Lajost, kiket sem a 9 túlélő, sem a holtak között nem találtak meg. Nem tudom, hogy nem szeretnél erről beszélni, most mégis egy kicsit feszegetném, csak röviden egy pár szóban erről, mert hogy van egy tragédia a Hungarokamion történetében, annak lényegében te úgymond félig meddig, de részese voltál. Igen, sajnos a kezdeti időkben, a 90-es években, 93. január 13-án történt az eset, egy terhajóval jártunk rendszeresen el, amint csak kamionokat szállított, egy magas építésű, kimustrált hajó, és többen, Balázs Lajos barátommal többek között mindig fix helyünk volt, és ide jártunk, és valami oknál egy műszaki hiba miatt nem szálltam föl a kompra, ami éjjel egy viharban elsüllyedt, és mivel mobiltelefon és semmifajta kapcsolati lehetőség nem volt, másnap egy litván hajó vitt el egyedül, egy napig tulajdonképpen a vállalat és a család úgy tudta, hogy én is ott vagyok a többiekkel. A következő eset az egy véletlennek köszönhető, csak
egy névrokon autószerelő meghalt, Dinnyés László valóban. De most ide még ezt ne ugorjuk, tehát otthon igazából majd gyűjtést szerveztek egyébként ugye a temetésedre. Igen, tehát ezért volt az, hogy rólad azt hitték, hogy te meghaltál, még nem bejelentkeztél, és csodálkozó nézték, hogy jé, hát te élsz. Igen. Viszont, hogyha éveket ugrunk most az időben, akkor 2016-ban ismét úgymond, most pedig halálhíredet keltették, tehát úgymond megint meghaltál. Igen, megjelent egy újságcikk a racingline.hu jóvoltából, Dinnyés László kamionversenyző meghalt. Hát a hátam közepe nem kívánta ezt az egész problémát a rokonaim, az édesanyám, hogy megtudják. Tehát nagy egy probléma, egy elértésből csak. Egy névrokonom, egy Dinnyés László valóban meghalt, csak autószerelő volt, és összekeverték velem, nem kontrollálták le, és hát ez újból egy problémát okozott, de minden rosszban van valami jó. Újból a kamionversenyzésen elért eredményeimet ennyi év után is elismerték. A mostani kamionversenyeken is 2 évben én adtam át a Krasznai János díjat a leggyorsabb kamionversenyzőnek Magyarországon. Hát, hogy aki nem tudná, de a 90-es években, a 90-es évek elején kamionversenyző voltál, Krasznaival ugye lényegében 2 magyar, te és Krasznai, csak te egy Rábával. Így van, kicsit tovább menjünk vissza az időben, mert ez nem pontosak az információ, de ez 1987-ben kezdődött ez a kamionverseny, amikor elkezdődött, és egy jó teljesítményemnek és a főnökeim bizalmát elnyerve a Rábát megkaptam, és azzal próbáltam versenyezni, és több-kevesebb sikerrel. Sajnos ez a technika ez nem bírta tovább a további tuningolási lehetőséget, és hiába volt egy nagyon-nagyon jó teljesítményem. 1989-ben a nagy kategórián az utolsó rajt kockából indulva hirtelen egy záporban majdnem a mezőnyt végig tudtam verni. Tulajdonképpen 3 évben 1987, 88 és 89-ben képviseltem a Hungáro Kamion színeit a Rábával. Viszont ha már te Rábával versenyeztél és úgymond megölt egy újságíró, szerencsére csak egy cikkben, utána mondjuk úgy ennek a hírnek hallatán a csirketelepes Tóniként ismert Tóni épített egy Rábát, egy ugyanilyen versenykamiont, amivel te jártál, és szerintem menjünk el most a csirketelepre és nézzük meg, hogy néz ki ez a Ráb. Tóni, megkérdezem már, hogy miért lett a Rábának Baba a neve? Már így került hozzám ide babaként, és amikor folytatódott a restaurálás, akkor kerestünk hozzá R betűt, mint Rábaként feltesszük, de amikor tettük fel is tették a fiúk, mondom, fiúk, az R betűt vegyétek le, kerüljön vissza a B betű hozzá, mert a kocsinak így van egy személyiségi múlt, és így folytatódik, és akkor egy kicsit másabb, de így híresült el, így lett nekem kedves, így lett hírhett. Most visszajöttünk Tónitól, és folytassuk azzal, hogy Svédország. Te Svédországba kerültél, sőt, svéd állampolgár is vagy már. Így van. Nem egyszerű beilleszkedni
magyarként magyar voltam, magyar vagyok, magyar leszek, tehát magyarul fogok beszélni. A svéd állampolgárságot elfogadtad, hogyha már lehet, akkor miért ne? Tehát úgy szokták egyébként. 5 év itt tartózkodás után, problémamentesség után, akkor még ugye nem volt migráns kérdés, nem volt megnehezítve a helyzet, akkor beküldtük a papírunkat, és egy pár hónap múlva egy teljes kontroll alatt, ugye Magyarországról lekérdeztek az itteni dolgokat, lekérdezték, rendes ember vagy, és befogadtak mindenfajta probléma nélkül. Most már ez másképp működik, mert meg van szigorítva jobban a migráns áradat miatt, úgy nem osztogatják olyan kényelmesen ezeket a dolgokat. Egy kis segítséggel Norvégiába is kipróbálni magamat, még nehezebb körülmények között, Tromsøbe. Egy másik szakma, 60 évesen nekiindultam, egy új ország, új szakma, újból megfelelni magamnak, és nagyon fel kellett kötnöm a nadrágot, úgy mondjak, ennyi skandináv tapasztalattal is, hogy egy jó teljesítményt tudjak nyújtani. Akkor te tipikusan ugye azt vallod is, meg teszed is, nem csak mondod, hogy soha nem késő. Így van. Tehát nem mondd azt, hogy már nekem már késő, majd ha lapátolják rád a földet, hogy akkor késő. Igenis, tanulni kell, kortól függetlenül, ez szinte azt lehet mondani, mostani rohanó digitális világban élethosszig való tanulás. Nagyon gyorsan fejlődik a technika, csak az én karrierem alatt tudom mondani, hogy mekkorát változott a világ, óriásit. És de te változtál vele, ugye, mert sok embernek ez a baj, hogy a múltban él, mert bezzeg régen ez volt, az volt, de hogy ide erre azt mondjuk, hogy most van, nem az van. Ne azt mondjuk, hogy mert a 80-as években hogy volt, de 2021 van, nem 1980, de tudni kell tovább menni, tovább lépni. És igenis a változástól nem feltétlen félni, hanem alkalmazkodni hozzá. Mert azok élik túl, akik alkalmazkodnak. Így van, azonnal kell tudni reagálni, változtatni. Akkor most lassan megérkezünk így az a borítóhelyre, ha jól gondolom, hogy ez itt egy rettenetes unalmas, egy nagyjából AB, meg BC, hogy valami ilyesmi pontok között jársz, igaz? Hát ez az út, és lényegében amíg csak megy, tehát egy napod. Most tök jó, mert itt visszamegyünk, ugye ki kell venni egy 45-öst, és azt a lakáson vesszük, tehát ez egy teljesen más világ. Itt nem arról szól, hogy itt most mekkora problémákat fogunk megoldani, adódhat, jöhetnek át az állatok, lerobbanhat a kamion, vagy valaki beborul az árakba, itt ilyen problémák vannak, nem az, hogy nem találod a címet, mert itt adott a cím. És ezekkel a vasúti vagonokkal viszik el a Norvégiába a kikötőbe, és onnan a világ minden részére viszik a hajókra. A világ egyik legjobb vasérce itt található északon, Svédországban. Az feltűnt egyébként, hogy itt az emberek mennyire kényelmesen mászkálnak itt kint, tehát hogy nagyon be vannak öltözve, de nagyon speckó ruhák vannak. Ugye, amit kaptam tőled bakancsot, és tényleg még egyszer nagyon szépen köszönöm, és kegyetlenül jó. Tehát annyira jó, hogy bárhogy elnéztem az árakat, azért, hát igen, azért ez nem a 10 000 forintos kínai kategória. Ezek ettől sokkal keményebbek. És itt egyébként mi lesz a dolgunk? Be se kell jelentkezni, vagy? Semmi nincsen. Tehát itt a sofőr annyira mentesül mindentől, hogy automatta, a tükörszáron látsz egy automatta nyitót. Ez nyitja az autót, nyit mindent. Tehát ez a kapukat nyitja, a lámpákat bekapcsolja a hídon, amikor megyünk át, zöldre vált a lámpát. Tehát minden automatikusan végződik. Itt egy kicsit ki kell, hogy kapcsoljam magam, mert látnom kell. Bemegyünk egy csarnokba, és a csarnokba nekünk le kell borítanunk a vasércet, amit hoztunk. A vasércet Svédországból Norvégiába, Narvik kikötőjébe viszik, onnan pedig hajóval szállítják a világ több pontjára. A szárazföldi utat vonattal teszi meg. A szerelvény teljes súlya 4260 tonna, amit 3 darab Bombardier Trax mozdony húz, melyek súlya darabonként 88 tonna, 5600 kW teljesítményűek, így a 3 mozdony 22.512 lóerő. Ezek Európa egyik legerősebb mozdonyai, a vasérc minősége pedig a világ élvonalába tartozik, azaz a híres svéd acél.
A lerakodás 2 percet, a felrakodás 7 percet vesz igénybe. A fülkéből ki sem kell szállni, gombnyomásra, oldalra lebillentettük az árut, és mehetünk tovább, de előbb le kell takarítani a szerelvényt. Most üresen neked vissza kell menni, most kell elmenni a bányába, és utána megint vissza a bánya, megint vissza, ennyi a munka. Így van. Tehát maga a munka az nem egy olyan igen, hármat kell fordulni, tulajdonképpen. Itt most megtankolunk, tehát itt van egy kártyánk, megtankolunk, és a AdBlue-t meg gázolajat, meg nagyon kicsi a tankja, hát a súly miatt minden le van csökkentve. Van egy kotróhelyünk, és itt van egy pár praktika, amiket, hát ez elég kemény. Lerakodás után mehettünk vissza a telephelyre, majd lakáson töltöttünk egy 45 perces pihenőt. Lacit a jövőről is faggattam, milyen tervei vannak, meddig tervezi a skandináv életet. Nyugdíjba innen szeretne elmenni, majd terveik szerint hazaköltöznének Magyarországra, és mivel szereti a kihívásokat, szeret emberekkel foglalkozni, szeretne oktató lenni és a jövő kamionosait tanítani. Ezek a kamionok ugye full téli gumi és szegecses téli gumi. Tehát azért ezt tegyük hozzá, hogy egy N plusz S-jelzéssel nem biztos, hogy nagyon-nagyon vagánykodnál, tehát azért itt megvan hozzá a megfelelő felszerelés is. Viszont hólánc, az nálatok itt kell munka közben, vagy nem? Nincs, igen, na most itt Svédországban aránylag nincsenek nagy hegyek, és úgy van kialakítva, hogy nagyon-nagyon ritka az, hogy használni kell téligumit. Ugye, mert 15-ben itt vagyok, de én még svéd autón nem igen vannak hóláncok. Norvégiában viszont kötelező egy szerelvénynek 7 darab lánccal rendelkezni, megfelelő mérettel, csak úgy engedik be az országba, és nagyon sokszor kell használni, mert sokkal keskenyebb utak vannak, meredekebbek, fel kell tenni igenis a láncot, a jó minőségű láncot. Van itt is a cégnél, tehát el tudunk írni egy próbaképpen, hogy kell láncolni, tehát meg tudjuk nektek mutatni, hogy... Tehát egy körmös hóláncot? Hát igen, jó. igen. Tudjátok, hogy szerintem itt szakítsuk meg, nézzük meg egy körmös hólánc, hogyan néz ki, milyen is az a körmös hólánc, és hogyan kell feltenni. Nagyon sokan elkövetik azt az alapvető hibát, hogy megállnak, behúzzák a féket, előkapják a kóbászt, és megállnak a parkolóhelyen. És másnap reggel, amikor el akarnak indulni, azt tapasztalják, hogy a meleg gumi besüllyedt. Az összes egy pár centit, nem sokat, egy 4-5 centit besüllyedt, és lehetetlen kimozdítani az autót abból a gödörből, minden egyes gödörbe, és ott fognak szenvedni. Tehát egy nagyon alapvető trükk, amikor megállunk rá egy hosszú út után a meleg gumikkal a jégen, vagy előre, vagy hátra, előre gurulunk.
teljesen mindegy, csak ugyanabból a vájúból ki kell szedni az autót, és már is megkönnyebbedik az életünk, nem fog kelleni esetleg reggel a láncot, vagy az elakadás indulás elősegítőt elővenni. Na viszont a hóláncra az egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog, hogy jó minőségű legyen az a hólánc, ugye. Itt a svéd acélból a körmös hólánc az verhetetlen, csak kritikus helyzetben addig kell használni, ameddig szabad, tehát utána már betonon tönkretesz mindent, nagy sebességgel nem megyünk hólánccal, max. 50 km/h sebességgel. Nagyon sok helyen, tehát például Norvégiáról tudok beszélni, egy lánc nem lánc. Tehát sokan elkövetik azt a hibát, hogy feltesznek az egyik oldalra egy láncot, bekapcsolják a diffizárat és lepadlózzák. Na innentől kezdve annak a egy kis lánc darabnak, a két szemnek át kellene adni az összes energiát. Ezt nem fogja tudni, nem bírja, el fog szakadni. És meg lesz belőle a probléma. Hogyha gyengébb minőségű a hólánc, akkor gyorsabban. És dupla láncot teszünk föl, használjuk a diffizárat, és csak a kritikus részen használjuk a hóláncot, és nem padlózzuk le azonnal, hanem megpróbáljuk. Nagyon jó praktikákat használnak az északiak, én is használtam. Vannak ezek a hegyes kavicsok, ezek ládába vannak kirakva, és egy műanyag ládába, egy erősebb vászon szatyorba. Én hordtam éveken keresztül mindig a tankra feldobva. És tehát amikor nem sót hordtál, hanem nem lényegében... hegyes kavicsot. Hegyes kavicsot is. És a nem elindulás segítőt akkor még ugye nem volt, használtam, hanem alászoltam a húzó alá. Addig, amíg elindult. És ez bőven elég hozzá, hogy ez a meleg kavics segítsen az elindulás, és utána már megy, amikor egy kis lendület van, akkor már megy. Ez a normál. Normál. Igen. Ez egy távolsági fény. Igen. Itt a hófal mögött nem látunk semmit, sötétség van, tehát ott egy veszélyforrás van, egy ledes extra lámpa mögött teljesen kivilágosodik, és belátunk, hogy ott van-e valami állat, rénszarvas, bármi mozog, ami nekünk veszélyt jelent. Na, bejöttünk a bányába. Nem kell sehova menni, itt se jelentkezni, ugye az érzékelőben nyílt a kapuk teljesen automatán, és akkor most beállunk ugye a rakodóhelyre. Hangot már nem hoztam egyébként magammal, mert itt az éjszakában nem tudunk semmit különöset venni. Annyi volt, az előbb volt egy kamion ugye lerobbanva, azt is már a rádióban jelezték. Egyébként a sofőr olyankor nem marad az autóban, hanem a másik kamion felvette, bevitte a telephelyről egy másik autóba, és amikor kész van ez a kamion itt az útszélén, lehet, hogy 3 óra múlva, akkor vagy kihoznak érte egy sofőr. Tehát itt igazából ilyen 150 km-es távolságról beszélünk. Ide kijössz, itt megrakodsz, vissza a telephely, 45-ös pihenő. És ahogy vittük a másik irányba, ott pedig lerakodod, vissza üresen. Ennyi a munka lényegében. Itt ráállunk akkor a mérlegre. Itt kapsz valami jegyet egyébként? Nem, vagy semmi nincs. Aha, akkor csak... Be kell mondanom ezt a súlyt, amit kimutat valamit. 29 tonna és 800 kg ez a gép. Jó, és akkor megnéztünk ide, tehát ez a gép fog minket pakolni, tehát nem kell sehova kiszállni. Kinyitjuk a hátulját, lényegében gombnyomásra nyílik, már itt látod, már hozzá is a cuccost. Gukvám, Tara 29,08. Jajamän. Jó, és akkor ennyi. Van tükörből, amit láttok. Nyílik a tető. De hát nagy érdekesség egyébként nincsen benne, ugye amúgy sötétben vagyunk, de itt van mellettünk már a rakodógép. Kapaszkodjál, mert na nézzük, hogy... rakja. Aha. Aha. Ez hány tonnát tesz most bele? 15. 15 tonna egy fogás. Egy fogással. Akkor lényegében 4 fogás, igaz? 4 fogás. Aha. Ez 6 perc, 7 perc és készen van. Ideig volt 3, most 4 futószalag van, és ott jön ki a késztermék. De akkor maga neki a kanalában van a mérleg. Tehát felemeli, és akkor megméri. Tehát pontosan beállítja, tehát annyira pontosan nézve, hogy most lesz, most vissza is tett belőle, róla, hogy sok. Tehát ő tudja pontosan, hogy akkor ne haladjuk meg a súlyt, ő méri.
halálprecízséggel, és kb. 30 tonna lesz tehát az autón, amit felpakol. Meg 30-at hátra. 30-at hátra. Ugye 29,8 voltunk, tehát 90 tonna. Így van, így van. Oké. Na srácok, ennyi a rakodás, visszamegyünk a telephelyre, és akkor viszont Sándorunk már vár minket egy pörkölttel. Úgyhogy jöjjön, szerintem folytassuk akkor a vacsorától. Most már lélekben ott vagyunk, sziszentünk egy sört, iszunk valamit, és akkor jövünk nektek vissza a szállásról. Na és megjöttünk munkából, és csak azért megmutatom nektek, hogy a Debrecenből ide látogatott Sándor milyen étellel vár. Egyébként tegnap is nagyon-nagyon finomot főzött. Ez most pörkölt, tésztával, és még van sült krumpli is. És ugye ez az ő műve egyébként, amit már nem mutattam nektek. Nincsen sör. Meg ne sértsenek. Aha, jó, oké, persze. Hát. Oké, köszönöm szépen. Nagyon szép. Viszont azt már úgy nem hagylak, tudom, hogy megbeszéltük, hogy nem nagyon akarsz videóban szerepelni, így egy mikrofonnal. Csak egy kérdésre, mert tegnap olyan szépen kifejtetted. Nem mindenkinek való ez a fenti élet, ez az északi. Mi a véleményed erről? Hát ahhoz, hogy itt éljél, nyilván tisztában kell lenned azzal, hogy mit válasz és mit szeretnél. Nem tudod azt, hogy mit válasz, mert nem éltél itt. Maga az időjárás okozta kihívások, azok mindenkinek megjelennek a személyiségén, vagy így, vagy úgy. És a munkáddal kapcsolatban is a mindennapi feladataiban meg kell úgy felelned, hogy ez elégséges legyen. És hát nem itt születtél, nem ebben a klímában nevelkedtél, és a napfény hiánya, az elszigeteltség azért az... Ugye ingerszegény környezet. Hát ingerszegény, kicsit azt szoktam mondani a barátaimnak, akik sofőrök, és ők is dolgoztak, vagy élelmiszerszállításban, vagy máshol éjszakai műszakban, hogy kb. Mint egy ilyen, mint egy űrhajón élne, vagy nem is tudom, hogy menjen neked, mert nincs napfény, csak mesterséges fény, meló van, kint hideg van, fúj a hó, és igazából nem sok minden van, ami változatosá teszi. És december 21-től azt hiszem, hogy január 18-ig nem jön fel a nap, és hát visszafelé is azt ugye elszámoltad, hogy a téli napforduló az december 21, a nyári az június 21, és ugye akkor ez a 6 hónapos ide-oda periódus, nyáron pedig nem megy le a nap, télen pedig nem jön fel. Na most azt a sötétet nem úgy kell elképzelni, hogy állandó sötét van, hanem azért vannak egy pár órára úgy feldereng a nap, de nem jön fel a horizont fölé. Na most ennek megfelelően a hőingadozás is van, hogy akár 20 fokos is lehet egy napon belül, aki frontérzékeny, az abszolút lehetetlen, hogy itt éljen. És hát a hideget meg kell tanulni, megszokni. Tehát azért mínusz 30 fokban nem mindenki tud létezni. Úgyhogy valami finom ételmel valahogy ezt most megpróbáljuk megoldani. Igen, és egy pohár sörrel. Oké, hát akkor jó étvágyat nekünk, és köszönjük szépen ezt a remek vendéglátást. Nagyon szívesen. És te hozzá. Péntek reggelben Laci elkészítette a reggelit. Hát ugye annak, hogyha helyben dolgozol, azaz minden nap hazajársz, azért ez egy óriási előny, hogy lezuhanyzol, saját WC, normálisan, kultúráltan tudsz reggelizni. Viszont valamit észrevettem itt az alkarodon, annak előtt egy tetoválás. Mi a tetoválás? Ez a tetoválás érdekel az északi népeknek a kultúrája, a viking és a számi népnek a kultúrája. Ez a szimbólum, a viking sámánok használták egy védőszellem, és ismerik a mostaniak is ezt a dolgot. És megtanultam egy pár szót számiul. A legnehezebb, a 10 legnehezebben megtanulható nyelvek közé tartozik, és amikor a busszal érkeztek az emberek, és köszöntettem őket, nagy meglepetésben volt részük, és nagyon örültek. Ha több időm lesz, akkor foglalkozunk ezzel a dologgal. A közelben vannak számik. El fogunk menni megnézni egy állattartást, hogy milyen körülmények között tartják az állatokat. Vannak jellegzetességek, és itt a közelben van egy számi népviseletet készítő
csoport, és megpróbálunk elmenni, és akkor megnézzük közelebbről ezt a dolgot. A reggeli után ellátogattunk egy számi termékeket készítő és árusító családhoz, ahol számi ruházatot, cipőket és ezüstből, bőrből készített karkitőket lehet vásárolni, de főleg interneten keresztül árulják, bár úgy drágában lehet hozzájutni. Én is kedveskedtem a feleségemnek egy karkötővel, amit a technikának köszönhetően közösen videótelefonálás közben választottunk ki. Szerencsére összefutottunk egy hókotróval, így láthatjátok, hogy tolja oldalra a havat és hagyja sértetlenül az útjelző pálcákat. Innen utunk egy jávorszarvas parkba vezetett, Laci kollégája fogadott minket és nézhettük meg egy etetést, majd próbálhattam ki a motoros szánt. Teszem hozzá, nem vagyok egy nagy motoros. Valaki egyébként vadászik rájuk, hogy nézd már erre a pofára, tessék. Ugye, színvada. Na, ez szuszmák volt a kezembe. Na, nem kell? Figyelj, azt figyelj. Látjátok? Aha, jönnek a kajára. Azt hittem én végül akkor a király, hogy jönnek követnek. Ennek a kaja jól van, srácok, oké, kerüljük egyben. Oké, megyünk, olyan nem vagyok az útjúba. Jó, oké, erre menjünk. Ilyesek. Aha. De hungrig. Ja? De már egyszer redan det här på morgonen äter de det här. Och sen nu på eftermiddag äter de det. Ja. Aha, oké. Na hát akkor Tehát így mész vele egy játszunk. kört, és Jó, akkor jó. felveszed. Beszél, nem menjél. Jó, oké. Jó van. Tehát érted, hogyha balra bedől, akkor nem azon sóhajtozok, hogy beborulunk, hanem döntöm én jobbra a testemet. Oké. Jó, vissza. Aha. Elég játszós. Na, adjunk nekünk. A látogatás után Lacékhoz mentünk Jönköpingbe, aludtunk meg, majd vasárnap vitt vissza a kamionomhoz, Malmébe. Természetesen a tankolás sem maradhatott el, és ismét köszönöm a Shell Magyarországnak, hogy támogatta utamat, hisz nélkülük ez a videó nem jöhetett volna létre. Na, bejöttünk ide egy ilyen jávorszarvas parkba, és ugye ez a bizonyos jószág az, ami Svédországnak a jellegzetessége. Kaptunk egyébként kaját is, figyeljétek, és jön ide, hatalmas a lába.
leharapja a mancsomat. Ja, de nem tudja jönni, bocsánat, igen. És tudja, hogy hova kell jönni, és csak jön etetni. Hatalmas. Mennyi volt a belépő? 12 euró volt a belépő. Nézzétek. Szia. Tehát Laci, ugye mennyi volt a 170? 170. Tehát tőle magasabb az állat. És igen, így mellett a fia, ugye Ádám. Itt közösen jöttünk. Még nagyobbak is vannak. Nem éhes. Hajtás. Hát nem akarja. No. Valamint. De nem egy idegbeteg jószág. Az elmúlt hetekben igen sok minden történt az életemben, ugyanis már van egy kollégám, és ő dolgozik a kamionommal, én pedig várom az új vontató érkezését, ami június közepére várható. Mindeközben megérkezett az új személyautóm is, és komoly házprojektbe kezdtünk. Természetesen mindenről hamarosan be fogok nektek számolni. Remélem, hogy tetszett nektek ez a mai videó, és ha van kedvetek, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!